II. András. Az aranybulla. A Szentföldről hazatérő királyt hatalmas felfordulás fogadta. Vélhetően az Imre-pártiak használták ki távollétét, akik még az ország irányításával megbízott János érseket is fogságba vetették, majd elűzték. Andrásnak eleve erős ellenzéke volt, és nem is nélkülözhette bátyja méltóságviselőit teljesen, de új intézkedéseket hozott hatalma megerősítése érdekében. Mindezek eredménye lett az 1222. áprilisában kiadott aranybulla, amelynek szinte minden cikkelye az uralkodó javát szolgálta. Nevét a rajta függő hitelesítő királyi pecsétről kapta, amelynek előlapján a király, hátlapján az Árpádok címere látható. II. András politikájában újdonságot jelentett a korábbi uralkodókhoz képest, hogy rendszeresen adományozott a várispánságok földjeiből. Ezek olyan királyi birtokok voltak, amelyeket eleve az ispánokra bíztak. A királynak szolgáló vagyonos közszabadokat látta el kiváltságokkal András, a nemességekkor kialakuló új rétegét nevezzük királyi szervienseknek. Ők innentől kezdve nem a megyés ispánok, hanem közvetlenül a király alá tartoztak. Az ispán helyett a király zászlaja alatt harcoltak, de külföldi hadjáratra csak a király költségén voltak kötelezhetőek. Az ispán már nem bíráskodhatott felettük, és az ispánsági birtokokból részesültek. Elsősorban az ispánok jártak rosszul az új intézkedésekkel. Hadseregük és birtokaik megcsappantak. Kevesebb pénzt kaptak a bíráskodásért. Ugyan az ispánsági birtokok jövedelmeiből a király is részesült, de bevételeinek csak a 15%-át vesztette volna el, ha minden ilyen birtokot eladományoz, ami nem történt meg. Tehát András nem magát gyengítette a királyi szerviensek gyarapításával, hanem az ispánságok jogait nyírbálta meg, és létrehozott egy hozzá hűséges, új társadalmi csoportot. Miért volt erre szükség? Az ispáni méltóság elsősorban bizalmi, politikai szerep volt. Viselői a király akaratát hajtották végre, csak hogy András idején az ispánok többsége Imre-párti volt. És Andrásnak nem is volt annyi híve, hogy ezeket mind leváltsa, ezért inkább meggyengítette őket. Így már rögtön nem okozott olyan nagy gondot, ha ellene fordulnak. Eközben saját hívei számára új méltóságokat hozott létre az udvarban, mint az asztalnok, a lovász, a pohárnok és a tárnokmesterség. Legfőbb bizalmasait gazdagon ellátta adományaival. Az aranybulla rendelkezései tiltották egy ispánság teljes eladományozását, ami szintén azt szolgálta, hogy ne maradhasson egy kézben a terület, vagyis az új berendezkedés javára vált. A tisztséghalmozás tilalma ugyancsak a királynak volt érdeke, mivel így a bárók nem tehettek szert túlzott hatalomra vele szemben. Az aranybulla ezek mellett rendelkezett arról, hogy azokban az években, amikor elmarad a pénzbeváltásból származó kamara haszna, akkor annak pótlására adót vethet ki a király. Tiltotta, hogy zsidók vagy muszlimok kamaraispánok, pénzváltók, sótisztek és vámosok legyenek. Nélkülözésük egyébként nehezen volt kivitelezhető, és András nem is törekedett rá igazán a következő években. Továbbá beiktatta az évenkénti törvénylátónapok megrendezését, amelyek a későbbi országgyűlések előzményei voltak. Mindezeket figyelembe véve nem csoda, hogy beleegyezett András az ellenállási záradékba, miszerint a nemesek fellázadhattak ellene, ha nem tartja be az aranybullát, hiszen annak legnagyobb nyertese maga a király volt. András ügyes politikájával megerősödve került ki a belpolitikai csatározásokból.
Az aranybulla egyes rendelkezései évszázadokig érvényben maradtak. Negyedik Béla és Nagy Lajos is megújította az aranybullát. Főtételei a Verbőci-féle tripartitumban kulcsszerepet kaptak. Az ellenállási záradékot csak Buda visszafoglalása után törölték el. A nemesi adómentesség érvényben volt egészen a 19. századig.